Hétfőn elindulnak a nagy útépítések Kecskemét több pontján, jelentette be ma reggel a sajtótájékoztató, illetve a sajtó munkatársainak Szeberény Gyula Tamás alpolgármester. A Városháza szerint, mivel a kivitelezések mind a személygépjármű forgalmat, mind a tömegközlekedést érintik, ezért az állampolgároktól türelmet kérnek. A pénteki sajtó reggelin elsőként mind a Városháza, mind pedig a lakosság számára kellemetlen híresztelés volt napirenden. Az interneten újra terjedő álhír szerint 2,5 millió forintos támogatás igényelhető lakásfelújításra, korszerűsítésre, és mindehhez nem kell más tenni, mint elmenni az önkormányzathoz és igényelni az összeget. Persze mindebből semmi nem igaz, ám a polgármesteri hivatalhoz tömegével érkeznek ingyenes juttatást igénylő levelek. Az alpolgármester arra hívta fel a figyelmet, hogy senki ne dőljön be a hazugságoknak. Szeberényi Gyula Tamás bejelentette, hogy hétfőtől nagy útépítési munkák kezdődnek Kecskemét több pontján. A híradónkban már bemutatott Szolnoki út, továbbá a Buzakalász utca, Kiskörösi út, Mindszenty körút, Szent László körút után megkezdődik a Ceglédi úti óvoda előtt egy leállósáv, valamint a Vízmi utcán a régóta várt kerékpárút építése. A legnagyobb projekt azonban a szintén jövő héten induló Bemutca Kuruc körút csomópontjának átépítése. Az első ütem keretében turbókörforgalom kialakításának munkálatai kezdődnek el, főleg ez utóbbi jelentős forgalomkorlátozással, illetve terelésekkel jár majd. Rövid időszakra teljes útzár is lesz, de erre időben felhívják majd a figyelmet. Ami biztos, mostantól kezdve szükség lesz a Kecskeméten közlekedők türelmére és megértésére.